Jó reggelt, sziasztok! Üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban. A hajam az borzasztó. Folytatjuk a tenerifei kalandunkat. Ma az lesz a program, hogy nekem kicsit össze kéne pakolnom. Aztán megyünk ma tengerpartozni, szóval fel fogom menni. És ja, azon kívül nem tudom, mit csinálunk, úgyhogy majd találkozunk valamikor. Vettünk papaját, meg minden ilyen egészséges cuccot, és most úgy megyünk haza. És olyan reggelit fogok összedobni, nagyon jó lesz, úgyhogy várom. Na, először meg így néz ki. Már felét amúgy már rákentem az avokádónak, ez meg a papaja. Nagyon, nagyon jó lesz. Na, a következő dolog az, hogy most ezt a polcot, ezt hogy normálisan el kell rendszerezni, mert itt nagyon, de nagyon sok minden van. Úgyhogy ja, csináljuk! Annyi lesz a program. Most itt a tegnapi videót elkezdtem már vágni. A következő program pedig az lesz, hogy elmenjünk fürdeni majd tengerpartra. Ott nem tudom, szerintem bekapok valamit, vagy valami. Aztán jövünk haza. Jó reggelt mindenkinek, üdvözlök mindenkit! Most készül a legelső videó még mindig, mert nem tudom, egyszerűen lusta vagyok megvágni, még új a vágóprogram, minden. Amúgy a következő program az valószínűleg az lesz, hogy kajálunk egyet, én egész délután videót vágok, aztán délután megyünk, vagy hát már inkább este megyünk sushizni. Én még világéletemben nem ettem sushit, és nekem ez egy nagyon nagy ilyen bakancslistás dolog, viszont nagyon is félek tőle, úgyhogy igen, de érdekes lesz. Várom már nagyon. Aztán ki tudja, lehet, hogy ez lesz a következő kedvenc kajám, de lehet, hogy nem tudom. De az, hogy most miért vagyok? A következő, amit meg kell oldanunk, az az, hogy copyright songs 2014. Most nem szarul mondtam, lehet, hogy biztos. Na, szóval annyi, hogy most érkeztünk meg arra a helyre, ahol enni fogunk sushit, érdekes lesz. Azt nagyon remélem, hogy ízleni fog, ha nem, akkor gázos. Na, itt van a termék, és akkor egyet, majd ebből mindjárt kiválasztok. Meg ilyen wasabi. Ja, akkor egy olyat. Na, szóval egyébként kivettem közben egy avokádósat, meg egy
uborkásat, megmondom őszintén, nincs jó szaga. Tehát egy ilyen, vagy ilyen, I don't know. Belemártogatom ilyen szószba. Hú. Nem tudom, érdekes. Nem. Olyan, mint ugye mi lenne, vagy nem is tudom, de ilyen egyszerű alkalommal jó, de amúgy nem nagyon lennék többet majd így magamtól. Jött a második, az avokádós. Az avokádót egyébként nagyon szeretem, őszintén. Nem tudom, hogy kell megfogni ezt a pálcikát. Amúgy azt vettem észre, hogy teljesen így össze van ragadva a rizs. Na, finomabban mondjuk. Jobb. Na, ez a lazac. Vágtak amúgy nekem egy kicsit, már nem tudom, hogy milyen. Amúgy alapvetően lazacot szeretem, de így nyersen nem tudom. Nem merem bekóstolni. Te aranyos vagy, és egész jó, figyelj a szerint. Na, a következő, amit meg fogok kóstolni, az egy lazacos, ilyen bundába csomagolt, ilyen sima sushi. Nem akarok behágyni, de meg kell, hogy kóstoljam, mert kíváncsi vagyok, hogy milyen íze van. It's actually not bad. I mean, fú jó. Ebből amúgy eszek még egyet. Egyél, finom. Ez nem olyan hosszú. Ez meg srácok, ki nem találtak, ez nem semmilyen hal, meg semmilyen hús, ez gömbér. És nagyon finom egyébként. Ott pont van egy ilyen kis falat. Ó, köszönöm. Na srácok, amúgy beszereztem egy faszos sapkát, nem tudom, hogy láttátok-e. Tenérfés, nagyon jó. Kb. Így nem tudom, 10 percig csak ezt válogattam, mert nem tudtam dönteni. Na, srácok, az van, hogy már importálja itt a dolgokat. Volt egy kis elakadás, de már meg vagyok. Viszont én itt szeretném zárni ezt a videót. Holnap folytatjuk a tenerifei kalandunkat. Nem tudom, hogy holnap mi lesz a program, de addig mindenkit puszilok, és holnap reggel belevágunk a harmadik részbe. Úgyhogy igen, úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és akkor majd holnap találkozunk. Úgyhogy igen, addig is jó éjszakát, jó reggelt, amikor nézed. Sziasztok!